Sziasztok mindenki! Üdvözlöm az interjú sorozatomat magyar nyelvtanarakkal. Bocsánat, hogy nem beszélek szuper jól, még mindig tanulok magyarul, de még próbálok. 2020 óta tanulok magyarul, sok különböző tanárral és módszerrel is, és szeretném bemutatni néhányat fantasztikusok tanárokat, akik segítettek abban, hogy sikeres voltam az állampolgársági interjúmat. Um, egy kicsit ideges vagyok. Oké, ezeket a rövid interjúkat angolul is készítem, és itt vannak az YouTube csatornám, de magyarul készítem is, mert ez jó nekem és nektek gyakorolni. Akkor bemutatom Pap Szilviát, ismertebb Cici, a nevén Cici, a podcastból Hungarian with Cici. Akkor szia, Cici! Köszönöm! Cici magyar, mint idegen nyelvtani tanári mester képzésben szeret diplomát. Ez jó? Oké. Cici beszél angolul, nagyon nehéz. Lejelül, oroszul és spanyolul, természetesen magyarul is. Én megtaláltam Cicit a podcastjon és az Instagramon, amikor az állampolgársági interjúra készültem, és szerettem hallgatni magyar nyelvet. És nagyon tetszett a Cici hangulata, mert modern, és érzem, mint beszélek egy barátommal. Csináltam a Cici Instagram kihívata 2021 januárban, amit minden nap posztoltam egy videót magyarul. Buek, és sziasztok Philadelphiából! Mit szerettek csinálni 2021? Szerettek tanulni magyar nyelvet minden nap? Sziasztok! A harmadik nap. Akkor filmek. Dolgozom a filmipáron. Jó estét! Ma a 11. nap. Magyarul. És a kérdés, mit szerettek csinálni a szabad időmben? Sziasztok! A harmadik nap, és a legutolsó. Sziasztok! A harmadik nap, és a legutolsó videó! Utána vettem részt a Cici Beszélget klubban, és most a Patreon csoportjának tagja vagyok. Oké, bocsánat, Cici, még minden nem beszélek szuper jó, de köszönöm szépen. Cici, beszélhetnénk a kettő és szintem, jó neked? Oké, so beszélhetnénk a kettő és szintem. Oké, so Cici, köszönöm szépen, ez bocsánat, az sok hibát beszél. Az első kérdésem, miért lettél magyar nyelvtanár? Jó kérdés. Amikor kicsi voltam, amikor 10 éves voltam, akkor már tudtam, hogy tanár szeretnék lenni. Bocsánat.
emberekkel akartam dolgozni, emberekkel akartam foglalkozni, segíteni embereknek, de nem tudtam, hogy konkrétan mit akarok tanítani. Mhm. És amikor egyetemre jártam, akkor az egyik barátnőm járt magyar, mint idegen nyelv órára, és kérdeztem, hogy ez mi? Wow, nagyon érdekes, ezt soha nem gondoltam rá, Ö, és nagyon-nagyon tetszett nekem a koncepció, Mhm. és szeretek nyelveket tanulni, szeretem az idegen nyelveket, több nyelven is beszélek, és, és ez nagyon sokat segít, jobban értem a tanulókat, a diákokat, jobban értem a gondolkozásmódjukat, a logikájukat, Mhm. és, és hát nagyon, nagyon izgalmas, mindenki másik országból van, más kultúra, más nyelv, más szokások. Nekem nagyon-nagyon-nagyon érdekes sok új emberrel találkozni, és az is nagyon érdekes és nagyon, nagyon vicces, hogy Mhm. más emberek mit gondolnak a magyar nyelvről és a magyar kultúráról. Mhm. Én magyar vagyok, nekem evidens, Mhm. és hogy kívülről milyen, hogy látják a magyarokat, ez nekem nagyon érdekes. Szóval érdekes és nagyon vicces. Ja, ez nagyon jó, és talán mm, én most nagyon buski vagyok, hogy magyar vagyok, magyar, és akkor talán te eres büszkébb is, amikor amikor uh, látni, hogy az ember szeret, szeret tanulni magyarul, és talán nem tudom, nem tudom. Ah, Abszolút, mindig nagyon, nagyon örülök, ha mhm. valaki akar magyarul tanulni, tényleg akar. Az nagyon, nagyon jó érzés. Aha. Akkor meséljen egy kicsit nekünk a tanítási mm, stílusáról, vagy módszerről, nem tudom, stílusáról, módszerről, és milyen tanfolyamokat tanít. Uh-huh. Um, Ami szerintem a legfontosabb, az az önálló tanulás. Tehát egyedül tanulni. Nem csak magyar órán, hetente egyszer, hanem egy kicsit minden nap. Nem tudom, hogy az nem mindig reális, de négyszer, ötször szerintem az reális Mhm, egy héten. És ehhez készítek tananyagot, podcastot, videót, audiót, szövegeket. Van egy havi tagságos membership programom a Patreonon, mhm, és vannak havi találkozók is, amikor beszélgetünk, Zoom meetingek, nagyon sok minden van Patreonon, amit lehet használni magyar tanuláshoz. Aztán mi van még? Van egy beszédfejlesztő kurzusom, egy speaking kurzus mhm, Telegramon, ami úgy működik, hogy hangüzenetekben beszélgetünk. Nem Zoomon, nem Skype-on, nem iskolában, hanem hangüzenetekben mhm, zajlik a kommunikáció, és, és ez nekem nagyon tetszik, és a diákoknak is, mert sokkal természetesebb, mint, mint egy nyelviskolai környezet például. És természetesen van edukációs célja,
Mhm. és tanulunk, és készülnek a, a résztvevők, de, de úgy beszélgetünk, mint ahogy én beszélgetek a barátaimmal, mindennapi témákról, Mhm. aktuális témákról, Igen, aktuális. és, és nagyon-nagyon jó szokott lenni a hangulat ezeken a kurzusokon, és szeptembertől indul egy mentoring programom is, ezt nem mondtam az angol videóban, Oké, oké. de nem baj, Most. most magyarul mondom, hogy ö, nem tartok már magánórát, nincs privátóra nálam, de szeptembertől lesz egy új ö, szolgáltatás, Oké. a mentoring program, és Mhm. akkor személyesen segítek Mhm. a tanulóknak Mhm. egyedül tanulni. Aha. Lesz velem is beszélgetés, mindent nézek, csekkolok, javítok, írok, minden nap van kommunikáció a mentorát és én közöttem, de nem privát óra van, Aha. hanem segítek, hogy egyedül hogy lehet Értem, minden nap. értem, mert ez nagyon fontos találni az, az a módszer, amit jó, jobban uh, minden ember kell találni a módszer, és például én szeretek hallgatni és Mhm. beszélgetni, talán másik ember ez jobban uh, olvasni és írni. Nem Abszolút. Mhm, mhm. Akkor az um, a mentorship uh, is te fogsz segíteni az ember találni a módszer, amit ez jobb. Igen. Oké, értem. Értettem. Koncepció. Király vagy. Aha. Oké. Um, és de ez igaz, hogy ez nagyon érdekes. Te uh, uh, beszél arról téma aktuális. Én emlékszem, uh, uh, amikor beszéltünk, mi a vélemed social mediáról, mi a Aha. vélemed reality TV-ról. Ez jó, mert ez kell, ez nagyon jó gyakorolni, beszélni, ez jó. És érdekes is. Okay, uh, so az, nem készültem ez a kérdésem, de most, csak most gondoltam, te tanítsz uh, csak magyarul, angolul, vagy magyarul, oroszul, magyarul, lerenül is, vagy csak angolul, magyarul. Um, angolul, magyarul. Mhm, mhm. Hogyha van lengyel és orosz diákom, és tudok segíteni lengyelül vagy oroszul, nem mindig tudok, nem beszélek nagyon jól már lengyelül és oroszul, lengyelül kicsit jobban. Ha tudok, segítek, de például YouTube-on angol feliratot csinálok, Patreonon angolul van a magyarázat, és hát mindenki beszél angolul Yeah. általában, és a fordítók, Google fordító, DeepL fordító angolról másik Mhm. nyelvre általában jó. Igen, Magyarról nem mindig. igen, ez igaz, ez igaz. Nem lehet
uh, um, írni, uh, írni, how I say, yeah, you can't rely on Google Translate in Hungarian. Oh, yeah, nem, nem. Uh, so, ez jó, nem, de nem mindig. Akkor, bom, akkor, so, csak kettő kérdésem van. Milyen egy jó magyar nyelvi tanuló véleményed szerint? Vagy mi a tanácsol a tanuláshoz? Mhm. Mhm. Szerintem nagyon fontos, hogy türelmesnek kell lenni, mert nyelvet tanulni sok idő, nem 3 hónap, nem 6 hónap, nem egy év, sok év. Aha. Tudom, hogy nem szeretik az emberek, mindenki gyors kurzust akar, A2-ről B1-re 3 hónap alatt, nem, Mm-mm. nem. Nem. Ö, Mit mondjak, 5-10 év minimum, Mhm. szerintem. Mhm. Én is szerintem. Mhm. Mhm. Ö, És ehhez türelem kell, és elfogadás. Ja. Elfogadás, ez, aha, érted? Hogy el kell fogadni, hogy ez így működik. Kész. Van, aki gyorsabb, persze, van, aki kicsit lassabb, nem fontos, de ez sok idő. Úgyhogy kell türelem, konzisztensen kell tanulni, ha, ha szeretnél tényleg jól beszélni egy nyelvet, fontos neked, akkor tanulni kell majdnem minden nap, és, és nagyon fontos a jó mindset, a jó gondolkozásmód, ami segít téged, Mhm. és támogat. Mhm. Ja. Szerintem, szerintem ezek, és szerintem nem kell nagyon komolyan venni. Lehet játszani, lehet vicces dolgokat csinálni, nem mindig csak nyelvtan, és magyar óra, és nyelviskola. Lehet nagyon szórakoztató, nagyon vicces dolgokat csinálni magyarul, és az is tanulás, az is magyarul van. Mhm. Ja, ja, értem. Szerintem ennyi. Én szerintem, ha lehet, amikor tanulni magyarul, és szóval ha lehet utazni Magyarországon, Magyarországra, mert ez nagyon jó uh, gyakorolni, próbálni, beszélni a pincér, Mhm. az a taxisofőrral. Ez Igen, mindig jó. igen, igen. Amikor Magyarországon vagyok, mindenkivel beszélek. Nagyon jó. Ez jó, jó. Használni kell a szituációt. Igen. Akkor hogyan uh, találhatnánk meg az emberek? Hungarian with Cici vagyok mindenhol. Mhm. S, mi? SZI, SZI, a Cici. Spotify-on, sok podcast platformon, Amazon Music, Apple Podcast, mindenhol. YouTube-on, Instagramon, Facebookon, Patreonon, és ennyi szerintem. És itt van alatt. Oké, ez... Oké, akkor köszönöm szépen, Cici, és köszönöm mindenki, aki nézi. Bocsánat, tudom, hogy sok hibát elkövettem, de Nem baj. Nem baj. igen, igen. Kell követni hibát. Itt, Hogy, itt vagyunk, és beszélgetünk, és kommunikálunk, és ez a legfontosabb, semmi más. én is szerintem. Akkor köszönöm szépen, köszönöm. Én is. És az, van egy interjú angolul is, Cecil-val, itt a YouTube
csatornám. Oké, köszönöm szépen mindenki, és sziasztok! Sziasztok!